Én jobban szeretek ecsettel dolgozni, mert precízebb. De ha már villámfüstös szem, akkor nyugodtan használjátok az új vegyeteket. Az is egy érdekes dolog, képzeljétek, hogy ha precízen és finom mozdulatokkal szeretnétek dolgozni, akkor a gyűrűs ujjatokkal, illetve a középső ujjatokkal tudtok a legfinomabban a bőrfelülethez érni és dolgozni. Ha arról is kifestitek a szemeteket, az még inkább kinyitja a tekintetet. Viszont ez egy finom vonal legyen. Az fontos tudni, hogy az éles vonalak összehúzzák a tekintetet, a finoman elsatírozott puha vonalak pedig kinyitják. Rendben. És most egy fekete szemceruzával megerősítem a szempillák vonalát, illetve ezt a vonalat elsatírozom, és ez adja meg tulajdonképpen igazán azt a füstös jellegét a sminknek. Így sem kell, hogy szabályos vonalat húzatok. Ami fontos, hogy tényleg töltsétek fel, vagy ki egészen a szempillák tövét, tehát ne legyen itt lyuk a szempillák tövénél. És elsatírozom.